nagyon fontos témáról szeretnék beszélni, méghozzá arról, hogy mit kell tennünk ahhoz, hogy üdvözöljünk, mit kell tennünk ahhoz, hogy mennyire kerüljünk. És gyorsan elmondom, amennyire gyorsan csak el lehet mondani ezt. De először is legtöbben azt gondolják, hogy úgy kerülünk a mennybe, hogy nagyon jó emberek leszünk, és csak a nagyon jó emberek kerülnek a mennybe. De a Biblia azt írja Róma 3.23-ban, hogy mert mindnyájan vétkeztek és szűkölködnek az Isten dicsősége nélkül. Tehát mindnyájan vétkeztek, én is vétkeztem, mindenki vétkezett, te is vétkeztél, és olyan ember nincsen, aki nem vétkezett. Róma 6.23-ban az áll, hogy mert a bűn zsoldja a halál. Tehát mivel bűnt követett el mindenki, emiatt mindenki a halált ér. És a Jelenések 21.8-ban azt írja, hogy a gyáváknak pedig, és hitetleneknek, és utálatosoknak, és gyilkosoknak, és paráznáknak, és bűbájosoknak, és bálványimádóknak, és minden hazugoknak, azoknak része a tűzzel és kínkövel égő tóban lesz, ami a második halál. Tehát itt azt is írja, hogy a hazugoknak. Tehát mindenki hazudott már, és mivel mindenki hazudott, azt írja, hogy hazugoknak, minden hazugoknak, azoknak része a tűzzel és kínkövel égő tóban lesz, ami második halál. Tehát mindenki a pokolt érdemli. Tehát olyan ember nincsen, aki nem a pokolt érdemli. Azért, mert nincsen egy olyan ember, aki tökéletes. És azt írja, hogy a pokol pedig és a halál vettetének a tűznek tavába. Ez a második halál a tűznek tava. És ha valaki nem találtatott beírva az élet könyvében, a tűznek tavába vettetik. Mindenki a pokolt érdemli. Na akkor, hogy tudunk a mennybe kerülni, hogyha mindenki a pokolt érdemli? Hát, hadd mondjam el, hogy lehet a mennybe kerülni, hogyha mindenki a pokolt érdemli. Tehát először is János 3.16 leírja nagyon tisztán, mit kell tennünk ahhoz, hogy a mennybe kerüljünk. János 16 pedig ugye János 16 a leghíresebb igevers az egész Bibliában, azt írja, hogy mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök életet legyen. Tehát ez szerint az, hogy valaki a mennybe kerüljön, azt írja, hogy ha valaki hiszen ő benne már, mint Jézus Krisztusban, valaki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Tehát, hogyha valaki hisz Jézus Krisztusban, azt fog a mennybe kerülni, nem pedig az, aki talán jobb, azt gondolja magáról, hogy jobb, mint bárki más, vagy aki jó életet akar élni, mert egyébként senki nem tud tökéletesen jó életet élni, és ahhoz, hogy valaki a mennybe kerüljön, csak egyedül hinnie kell Jézus Krisztusban, azt írja, aki hiszen őben el ne vesszen, hanem örök élete legyen. A második dolog pedig az, hogyha valaki hisz őben, hogyha valaki hisz Jézus Krisztusban, akkor azt írja itt, hogy annak örök élete. Mit jelent az örök élet? Az örök életet el lehet veszíteni? Tehát, hogyha nekem azt írja, hogy örök élete van jelenleg, tehát jelenleg nekem, hogyha most örök életem van, akkor én azt el tudom veszíteni. Tehát mi vagy, ha holnap valamit olyan teszek, ami bűn, és ami rossz, vagy 5 év múlva valami nagyon rossz dolgot teszek, akkor azt el tudom veszíteni? Tehát el tudom az örök életet veszíteni? Hogyha valójában Isten azt mondta, hogy ez örök, akkor azt el tudom veszíteni? És a válasz az, hogy nem. Hogyha valakinek örök élete van, akkor azt nem tudja elveszíteni. Azt írja a utána lévő igevers, a 18-as vers azt írja, hogy aki hiszen ő benne, el nem kárhozik. Aki pedig nem hisz, immár elkározott, mivel hogy nem hitt az Isten egyszülött fiának nevében. Tehát, hogyha valaki a mennybe kerül, az nem azért kerül a mennybe, mert annyira jó ember, hanem azért kerül a mennybe, mert hit Jézus Krisztusban, mert hisz Jézus Krisztusban, hit Jézus Krisztusban. És ha valaki elkározik, nem a mennybe kerül, hanem a pokolba kerül, akkor nem azért kerül a pokolba, mert annyira rossz ember, hanem azért, mert nem hitt az Isten egyszülött fiának nevében, nem hitt Jézus Krisztusban. Punktum. Ennyire egyszerű. Azt írja, hogy 36. versben azt írja például, hogy aki hisz a fiúban, örök élete van, aki pedig nem hisz a fiúban, nem lát életet, hanem az Isten haragja marad rajta. És nyilván a fiú az Jézus, az Isten fiáról, Jézus Krisztusról beszél. Akkor a János Evangéliumban 5.24-ben azt írja, hogy bizony mondom néktek, hogy aki az én beszédemet hallja és hisz annak, aki engem elbocsátott, örök élete van.
Tehát örök életem van. Ha jelenleg örök életem van, akkor az mit jelent? Azt, hogy nem tudom elveszíteni. Azt írja, hogy és nem megy a kárhozatra. Tehát én nem megyek a kárhozatra. És nem azért nem megyek a kárhozatra, mert olyan remek ember vagyok, hanem azért nem megyek a kárhozatra, mert hiszek Jézus Krisztusban. És nem megy a kárhozatra, hanem által ment a halálból az életre. Tehát én mivel hiszek Jézus Krisztusban, én már átmentem a halálból az életre. Tehát nekem már eleve el van döntve, hogy én a mennybe fogok kerülni. Tehát ez akkor döntődött el, amikor én hittem Jézus Krisztusban. Abban a pillanatban, amikor úgy döntöttem én, hogy én hiszek Jézus Krisztusban, akkor abban a pillanatban nekem örök életem van, és által mentem a halálból az életre. Tehát én nem tudok a pokolra kerülni. Nem, tehát nekem lehetetlen, hogy a pokolra kerüljek. Nem azért, mert én olyan nem egy gyermek vagyok, hanem azért, mert hiszek Jézus Krisztusban. Szóval itt azt bizonyítottam be eddig ugye a Szentírásból, hogy ahhoz, hogy a mennybe kerüljünk, ahhoz hinni kell Jézus Krisztusban. De pontosan mibe kell higgyük? Most azt fogom elmondani. Tehát higgyük, hogy létezik Isten, higgyük, hogy hát nyilván, de nem, amikor azt írja a Biblia, hogy higgyünk Jézus Krisztusban az üdvösségre, az nem azt jelenti, hogy higgyük, hogy létezett, hanem megmondom pontosan, hogy mit jelent. Tehát az azt jelenti, hogy higgyünk Jézus Krisztusban az evangélium szerint. Tehát higgyünk Jézus Krisztusban a Biblia szerint, amit a Biblia mond Jézus Krisztus. Dióhéjban elmondom, hogy mit mond a Biblia Jézus Krisztusban. Azt mondja, hogy van Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság egy örök Isten. Atya, Fiú, Szentlélek, Fiú, Jézus Krisztus 2000 évvel ezelőtt eljött a Földre, és a másik dolog Jézus Krisztusról pedig az, hogy ő soha nem követett el bűnt. Tehát mindenki a világon bűnös, Jézus Krisztusról soha nem követett el bűnt. Punktum. Aztán őt elárulták, és keresztre feszítették végül. És Jézus Krisztus, amikor a keresztre lett feszítve, akkor ő nem volt bűnös. Tehát neki nem volt semmi bűne. De viszont magára vette az emberiség, a teljes világ bűneit. Tehát Jézus Krisztus magára vette mindenkinek a bűnét, beleértve az én bűnömet, beleértve a nézőnek a bűneit, a te bűneidet is beleértve, magára vette az összes bűnünket, és amikor meghalt, akkor ő igazából, mivel nem volt bűnös, neki nem volt saját bűne, amiért a pokolra kellett volna kerüljön, emiatt Jézus Krisztus igazából a mennybe kellett volna kerüljön, mert nem volt neki bűne, amiért a pokolra kerüljön. De viszont a Biblia azt írja, hogy Jézus Krisztus a pokolra ment 3 napra és 3 éjjelre. Jézus Krisztus nem a mennybe ment rögtön, hanem először elment a pokolba 3 napra és 3 éjjelre. Miért ment el Jézus a pokolra 3 napra és 3 éjjelre? Megmondom miért. Azért ment el Jézus a pokolra 3 napra és 3 éjjelre, mert én kellett volna a pokolra menjek örökké. Én a pokolt érdemem. Te a pokolt érdemelnéd. De viszont Jézus Krisztus elment a pokolra, tehát bűntelenül, nem volt bűnös, nem érdemelte az ki, hogy a pokolra menjen, de elment a pokolra azért, hogy én, aki a pokolt érdemlem, ne kelljen a pokolra menjek, hanem én tudjak egyből üdvözölni, tudok rögtön a mennybe menni. És ugye tudjuk a történetet, harmadnapon feltámadott, és utána jött, oda ment a tanítványaihoz, és mutatta, hogy ő Jézus, és hogy mondta, hogy nézzétek hogy kezeimben a lyukakat, és az oldalamban, és hogy lássátok, hogy tényleg én vagyok Jézus, tehát feltámadtam testben, stb. És azután pedig elragadtatott. És igazából ebbe kell higgyünk, ahhoz, hogy valaki a mennybe kerüljön, ahhoz, hogy valaki üdvözüljön. Abba kell higgyen, hogy Jézus, hogy ő a mennybe fog kerülni, tehát én ahhoz, hogy üdvözüljek, én abban kell higgyek, hogy én a mennybe fogok kerülni, de nem azért, mert én annyira jó ember vagyok, hanem azért, mert hiszek Jézus Krisztusban, és hiszem azt, hogy Jézus Krisztus
Jézus Krisztus meghalt az én bűneimért, eltemettetett, és harmadnapon feltámadt. És hogy ő már volt a pokolban, és én nem kell menjek a pokolba, mert ő ott volt a pokolba helyettem. Aki ezt hiszi, hogy azért kerül a mennybe, mert Jézus Krisztus volt a pokolba helyette, és azért megy a mennybe, mert Jézus Krisztus meghalt, eltemetett és harmadon feltámadt az ő a mi bűneink miatt. Hogyha hiszük, hogy azért kerülünk a mennybe, akkor üdvözülünk. De viszont, hogyha azt gondoljuk, hogy azért kerülünk a mennybe, mert annyira jó emberek vagyunk, vagy mert templomba járunk, vagy mert olvassuk a Bibliát, vagy mert segítjük a szegényeket, stb. Hogyha azt hiszük, hogy azért kerülünk a mennybe, akkor nem Jézus Krisztusba hiszünk, hanem saját magunkban. Tehát azt hiszük, hogy mi elég jók vagyunk, mert mi adunk a szegényeknek, mert mi olvassuk a Bibliát, mert mi járunk a templomba, mert mi próbálunk nem követni bűnöket el. És nyilván nem azt mondom, hogy tehát nyilván, ugye, hogyha szeretjük Istent, akkor megpróbálunk neki tetsző életet élni, de viszont, hogyha azt gondoljuk, hogy amiatt kerülünk a mennybe, mert jó emberek vagyunk, mert Istennek tetsző életet élünk, akkor nem hiszünk Jézus Krisztusban, hanem saját magunkban hiszünk az üdvösségre. Még annyit szeretném volna elmondani, mielőtt befejezem, hogy János Evangélium 1.12-ben azt áll, hogy valakik pedig befogadák őt, hatalmat ad azoknak, hogy Isten fiaivá legyenek azoknak, akik az ő nevében hisznek. Tehát az ő, az nyilván Jézus Krisztus. Tehát azt írja, hogy aki hisz az ő nevében, az Isten fiai, Isten fia, az Isten fia, az Istennek a gyermeke. Tehát, hogy én Istennek a gyermeke legyek. Tehát legtöbb ember azt gondolja, hogy mindenki Isten gyermeke, de ez nem így van, mert itt azt írja, hogy valakik pedig befogadák őt, tehát akik befogadák őt, hatalmat ad azoknak, hogy Isten fiaivá legyenek, azoknak, akik az ő nevében hisznek. Tehát, hogyha valaki hisz Jézus Krisztusban, hisz az ő nevében, az az Isten fia. És ezzel azt akartam mondani, hogyha én Isten gyermeke vagyok, egyszer leszek Isten gyermeke, tehát újjászületek, egyetlen egyszer, tehát nem, hogy újjászületek többször, hanem egyetlen egyszer születek újjá, ugyanúgy, mint a gyermek egyszer születik meg, én is egyszer születtem meg, a fiam Benjamin egyszer született meg, de a fiam Benjamin az örökké a gyermekem lesz. Tehát nem lesz olyan idő, amikor nem lesz ő az én gyermekem. És azt akartam mondani, hogy mivel én hiszek Jézus Krisztusban, Isten fiává váltam, én Isten gyermeke vagyok. Az nem azt jelenti, hogy Istennek én egy jó gyermeke vagyok, hanem az azt jelenti, hogy Isten gyermeke vagyok. És Istennek örökkén a gyermeke leszek. És ugyanúgy, mint most mondjuk tegyük fel Benjamin Lacskát, a fiamat, hogyha mondjuk 5 vagy 10 éves lesz, vagy 15 éves lesz, és ugye nyilván, hogyha rossz dolgokat fog elkövetni, akkor meg kell ugye őt büntetni azért, és te viszont soha nem, te viszont mindig is ő nekem a fiam lesz. Tehát nem lesz olyan, hogy nem lesz ő az én gyermekem, mindig ő a gyermekem lesz, és de viszont és ezzel azt akartam mondani, hogy tehát én, amikor újjászületek, akkor én hiszek Jézus Krisztusban, és attól a pillanattól fogva én Isten gyermeke vagyok, és soha nem fog Isten engem kitobni az ő családjából, tehát én mindig is Isten gyermeke leszek. De viszont, hogyha rossz dolgokat fogok elkövetni, akkor Isten amiatt engem meg fog büntetni. De ezen a földön, tehát itt, ebben az életben meg fog engem Isten büntetni. Viszont, hogyha jó dolgokat teszek, akkor Isten meg fog áldani. De viszont engem nem, tehát én akármit teszek, engem nem fog Isten a pokolra küldeni soha. Tehát én nem tudok olyat tenni, hogy Isten ő engem a pokolra küldjön amiatt. És ez azért van, mert Jézus egyébként is már volt a pokolban, tehát én nem fog kelleni, soha a pokolra menjek. Az én bűneim soha nem lesznek nekem felhozva. És
Azt akartam még, egyébként még, tehát most mondjak egy nagyon durva példát, tehát például mondjuk, hogyha hiszek Jézus Krisztusban, van örök életem, de viszont mondjuk tegyük fel, hogy egy nagyon-nagyon rossz dolgot teszek. Például most csak így egy ilyen példának okáért fel fogok tenni egy ilyen feltevést, mondjuk nagyon kiakadok, és mondjuk 5 vagy 10 év múlva rendkívül kiakadok, és mondjuk megütök valakit, és az, mit tudom, elesik, beveri a fejét, és meghal. Én akkor gyilkos vagyok. De amiatt engem Isten rendkívül meg fog büntetni. Tehát én attól nekem menekvésem nem lesz. Tehát, hogyha én ilyen dolgot követek el, ilyen rossz dolgot követek el, akkor attól nekem menekvésem nem lesz. De én nem fogok a pokolra kerülni emiatt. Azért nem fogok a pokolra kerülni, mert Jézus Krisztus már volt a pokolban. És én hiszek ő benne, valaki hiszen ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. És igazából utolsó előtti igeversnek még azt akartam felolvasni. Ez a 1 János 5, 10-11. Aki hisz az Isten fiában, bizonyságtétele van önmagában, aki nem hisz az Istennek, hazuggá tette őt, mert nem hitt abban a bizonyságtételben, amellyel bizonyságot tett az ő fiáról. Tehát ahhoz, hogy én a mennybe kerüljek, azért, ahol én kell higgyek Istennek, tehát én kell higgyem Istennek az igéjét. És az azt jelenti, hogy Istennek az igéje azt mondja, hogy nekem örök életem van. Hát igazából elmondom, hogy mi ez a bizonyságtétel, mert azt írja, hogy mert nem hitt abban a bizonyságtételben, mellyel bizonyságot tett Isten az ő fiáról, és ha ezt nem hiszem, akkor én hazuggá tettem Istent. És a 11. versben azt írja, hogy és ez az a bizonyságtétel, hogy 1. Örök életet adott nekünk az Isten, és ez az élet az ő fiában van. És mind a kettőt kell hinni ahhoz, hogy a mennybe kerüljünk. Tehát kell hinni azt, hogy ez az örök élet az ő fiában van, de viszont azt is kell hinni, hogy örök élet. És ezzel mit akarok mondani? Hogyha én azt gondolom, hogy el tudom veszíteni az üdvösségemet, hogyha valami nagyon rosszat teszek, hogyha mondjuk nem járok templomba, akkor elveszítem az üdvösségemet, vagy hogyha mondjuk lopok és elveszítem az üdvösségemet, valami mondjuk nagyon rossz dolgot teszek, akkor elveszítem az üdvösségemet, akkor én nem hiszek Istennek, mert nem hiszem, hogy örök életet adott nekünk, amikor Isten azt mondja, hogy mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Tehát, hogyha én ezt nem hiszem, amikor tisztán le van írva a Bibliában, akkor én hazuggá teszem Istent. Tehát én muszáj azt higgyem, hogy nem tudom elveszteni az üdvösségemet, mert ha nem, akkor nem hiszek az örök életben, nem hiszem azt, hogy örök életem van. Tehát azt akartam mondani, hogy én egészen mondjuk, amíg olyan 17-18 éves voltam, addig nekem mindig azt mondták, hogy nagyon jó ember kell lenni, hinni kell nyilván, de viszont, hogyha nem vagy elég jó, akkor nem fogsz üdvözülni, pokolra fogsz kerülni. De ez nem így van. Hát abban az időben én nem hittem az örök életben, mert azt gondoltam, hogy el tudom veszíteni az üdvösségemet. De viszont utána valaki nekem megmutatta, hogy a Bibliából ugyanúgy, mint ahogy én most itt néhány verset megmutatok, valaki megmutatta nekem, hogy mit kell, hogy igazából csak hinni kell, és örök életünk van, és attól a pillanattól fogva nekem örök életem van, mert hittem, hogy örök életem van. Hittem az örök életben, hittem, hogy nem tudom elveszíteni az üdvösségemet. Tehát egyedül Jézus Krisztusban hittem, nem pedig mondjuk önmagamban, nem pedig azt gondoltam, hogy hát én is elég jó kell legyek, hanem nem kerülök a mennybe. És tehát igazából ahhoz, tehát hogyha eddig azt gondoltad, hogy el tudod veszíteni az üdvösségedet, akkor azt, tehát attól a gondolattól, hogy el tudod veszteni az üdvösségedet, tehát az helytelen, és ezt
most és egyedül azt kell hinni, hogy nem tudjuk elveszíteni az üdvösségünket. A legutolsó igeversnek pedig a Róma 10-ből fogok olvasni, mégpedig a Róma 10, mert pedig a Róma 10 9. Mert ha a te száddal vallást teszel az Úr Jézusról, és szívedben hiszed, hogy az Isten feltámasztotta őt a halálból, megtartatod. Tehát, hogyha hitted azt, amit én most mondtam, akkor szeretném, hogyha itt ahogy írja, hogy a te száddal vallást teszel az Úr Jézusról. Szeretném, hogyha hiszed, amit mondtam, akkor tegyél a te száddal vallást az Úr Jézusról, és ebben egyébként tudok segíteni. Tehát, hogyha ezt hitted, amit mondtam, akkor most hajtsd le a fejedet, de csak akkor, hogyha tényleg hitted, amit mondtam. Itt a Bibliában hajtsuk le a fejünket. Úr Jézus, én tudom, hogy bűnös ember vagyok, elismerem, hogy vétkeztem, és tudom, hogy a pokolt érdemelném, de én hiszem, hogy Jézus Krisztus eljött az én bűneimért, meghalt a kereszten, eltemettetett és harmadnapon feltámadt. Én hiszem, hogy egyedül emiatt tudok én a mennybe kerülni, és kérlek, vigyél a mennybe, amikor meghalok, csak benned bízom, és nem az én saját cselekedeteimben, és hiszem, hogy örök életem van. Ámen. És hogyha ezt hitted, és ezt így Istennek is így elmondtad, hogy ezt hiszed, akkor örök életed van. És gratulálok!